Pénteken 8 órakor vette kezdetét az Üllői Sportcsarnokban a hétfői mérkőzés visszavágója. Az első ütközetben Gárdánk 2-3-as vereséget szenvedett hazai pályán, ennek ellenére bízva mutatott játékunkban léphettek pályára a második találkozón. Az első perctől kezdve érződött, hogy a támadási kényszer a miklósi alakulaton van, és ennek rendje és módja szerint meg is kezdték a romhányi kapu ostromlását. Gyors kényszerítők, passzjáték és átlövések jellemezték játékukat. Azonban a kialakított helyzetek rendre kimaradtak, az utolsó mozdulatnál mindig hibázott valaki. Ezekben a percekben a hazaiak mindösszesen 1-2 veszélyesebb kontraig jutottak el. A romhányi gárda célja jól láthatóan az volt, hogy megtartsa korábban megszerzett előnyét, és inkább ne kapjon, mintsem lőjön egy újabb gólt. Többször a labdatartás és játéktörlés érdekében 5-4 elleni taktikára váltottak, hogy hosszú másodperceket raboljanak a játékidőből. Ez egészen a 11. percig működőképesnek is tűnt, ekkor azonban a vendéggárda egy meglepetésszerű labdaszerzést követően az üres kapuval találhatta szemben magát. Fülöp Viktor nem hibázott, félpályáról a tátogó kapuba emelte a játékszert. Ezzel az összetett állás 3-3-ra módosult, ám ez továbbra is a hazai pálya előnyeit élvező Romhány esélynek kedvezett. Az első félidő nem tartogatott több gólt, csak további helyzeteket mind egyik, mind a másik oldalon. A második félidőt jelző sípszó után a miklósiak azonnal folytatták ellenfelük felőrlését. Egymást érték a kapura tartó lövések. Azonban a második és egyben a továbbjutást jelentő gól ismételten egy félpályán túlról érkező lövés hozta meg. A hazaiakat hibára kényszerítő miklósi védelemből Spát Márton ismerte fel a lehetőséget, és a labdaszerzést követően a hozzákerült labdát, megnézve a célt, a kapuba helyezte azt. Ezzel a góllal pedig fordult a kocka. Az összesített állásnál már a vendégmiklósiak álltak továbbjutásra. Mieink mégsem dőltek hátra, és a 28. percben tovább növelve előnyüket biztosították a különbséget. Kovács Gergely bal lábbal vette tűz alá a hazaiak kapuját. Lövéssel kifogott a kapuson, így már 0-3-ra vezettek a meccsen. Az utolsó 10 percbe lépve a hátrány tudatában igyekeztek a hazaiak módosítani játékukon és támadólag felállni. Ez nem ment nekik egyszerűen, ugyanis kissé belelassultak saját játékukba, de egy 5 perccel a lefújás előtt sikerült több veszélyes helyzetet is kialakítaniuk. Ennek ellenére a továbbjutást még mindig nem tudták veszélyeztetni, mivel a miklósi védelem állta a sarat, amikor pedig rajtuk is túljutottak, akkor Hófer Csaba magabiztosan hárította a próbálkozásokat. Mindösszesen egyetlen egy esetben jártak túl a hálóőrön, ekkor azonban már csak 20 másodperc volt hátra a találkozóból, és az 1-3-as eredmény is azt jelentette nekik, hogy további egy találattal is csak hosszabbításra tudják menteni a mérkőzést. A miklósiak ennek esélyét sem adták meg a romhániaknak, és a 3-as sípszot követően üdvrivalgásban és vastapsban tört ki a csarnok, hiszen a miklósi szurkolók hazai hangulatot teremtettek kedvenceiknek a vendégarénában is. Ezzel az összetettben 5-4-re megnyert Szigetszentmiklósi eredménnyel pedig bejutott alakulatunk a Final Four döntőibe. Köszönjük szépen a kilátogatóknak azt, hogy eljöttetek Üllőre, támogattatok minket és kiszurkoltátok nekünk a győzelmet. Romhány Ese, Szigetszentmiklós Artifex Futsal 1-3. A mérkőzés után Csöllei Anna kérdezte a két edzőt, illetve egy-egy játékost mindkét csapatból. Gratulálok, bekerültetek a döntőbe. Cél az első osztály? Hát nézd, hogyha a hétfői mérkőzés győztesét legyőzzük a döntőbe, akkor igen, cél az első osztály. És hogy értékelted a heti edzést, és ahhoz képest hogyan teljesített most a csapat a mai mérkőzésen? A hétfői vereség után a srácokon éreztem azt a fajta kiábrándultságot, amit kedden egy nagyon jó hangulatban eltöltött stresszoldó edzésen föloldottunk, és utána szerdán tartottunk egy ilyen taktikai jellegű edzést, ahol az ellenfél 54 elleni játékára felkészültünk, csütörtökön pihentek a srácok, és ma pedig én úgy érzem, hogy teljesen jogosan és megérdemelten meg is vertük őket. Gratulálok! Köszönjük szépen! Mennyire nehezedett nagy nyomás a csapatra ezen a mérkőzésen? Igazából semmivel sem volt nagyobb nyomás a csapaton. Megpróbáltunk megfelelően készülni, az 5-4-et próbáltuk játszani, és a labdakihozatalt. Sajnos
Igazából saját magukat vertük meg a mai mérkőzésen, mert a Sziget-Szent Miklós ezen a meccsen nem tett többet ez a győzelemért, csak egyszerűen kihasználta a mi kapitális hibáinkat. És ezeken a hibákon meg lehet javítani akkor? Ezek nem olyan hibák voltak, amik hogy mondjam, tehát szerkezeti hibák, hanem ez mondjuk pont a legjobb játékosok legrosszabb napját fogta ki a mai mérkőzésen, és hát ő ennél ugye sokkal többet tud játszani, most nem tudok neki más mondani, hogy passzolja pontosan, hogy ne akadjon el a labda, ez ilyen pekhes napunk volt, ezzel nem tudunk mit javítani, rossz szériát fogott ki a mai nap, ez van, csak az a legnagyobb pekjük, hogy pont egy olyan mérkőzésen, ami döntött a bajnoki címért való mérkőzésről. Köszönöm. Én is köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Viszontlátásra. Minek tudható be ez a győzelem? Azt gondolom, hogy csapatmunka volt, megtettünk mindent, profin készültünk, és a pályán is oda csúsztunk, amikor kellett, igaztak voltunk, amikor csak be kellett hívelni. Úgyhogy azt gondolom, hogy egy igazi csapat teljesítmény volt. És a saját teljesítményét hogyan értékeled? Elégedett vagyok vele. Nehéz dolgod volt azért. Igen, de szerencsére, amikor már rajtam is túljutott esetleg a labda, ott voltak a srácok és menteni tudtak. Úgyhogy azt gondolom, hogy mindenki mindent megtett, amit tudott ezen a mérkőzésen. Reméljük, hogy a döntőben is így tudunk majd továbbra játszani. Reméljük. Köszönöm. Köszönöm. Hogy értékeled a mai mérkőzést? Hogy érezted magad? Hát én rosszul éreztem a mérkőzés végén már sajnos, mert elég sokat hibáztam a mérkőzésen. Egész évben ez nem volt benne a játékunkban, meg az én játékomban se. Pont ezen a mérkőzésen volt az, hogy tudtam ennyit rontani. Egész szezonban nem voltak ilyen hibák. Az ellenfél kihasználta a kínálkozó lehetőségeket, ami nekünk hétfőn befelé pattant, azon kifelé pattant, ezért szereztünk csak egy gólt, és úgy gondolom most nekik volt egy kicsit több szerencséjük, mint nekünk hétfőn. Ugye hétfőn nekünk is szerencsénk volt, azért nyertünk 3-2-re, és most ezt a sors visszaadta nekik, úgyhogy egyel több nyertek mind hétfőn. Ezek szerint szerinted ez csak a szerencsém múlott? Hát úgy gondolom, hogy most ugye a futballt ugye tehát nem szerencsére játsszák, hanem gólra, és úgy gondolom, akkor úgy is mondhatnám, hogy a fiatalság legyőzte a rutint. Én köszönöm. Köszönöm szépen.